történt a sztori Pisti és Erzsi között. Pisti este nagyon kanos volt, elővette gyorsan a mobilfon. Kedves babám, átugorhatok, volna egy ötletem, mit szólsz ahhoz? Na és mit hozol? Egy csokor virág, vagy végre karikagyűrű kerülne rám? Pisti csak ennyit mondott rám: nem, inkább kettesben töltenénk az éjszakát. Tökkel ütött vagy, Pistikém, mindig ugyanaz a régi mese. A tököd dugd oda, ahol a nap sem süt soha. A tettek menjenek le rólad éhen, de piszkos macska okádék. Évek óta csak ígérgetsz, de gyűrűt még nem láttam én. Mindig este csörög a telefon, pont amikor unatkozol. Nagyon drága babám, gyere át hozzám, ezt hallgatom már 100-szor talán. Azt hiszed, ettől elolvadok, hogy két szép szóért mindent feladok. Előbb mutasd meg, ki is vagy te, aztán beszélhetünk a jövőről, ugye? Nem vagyok apáca, te sem vagy pap, de ma este bizony nem kap semmit, ha egyszer gyűrű csillog majd a kezemen, és komolyan állsz elém, kedvesem, akkor nyitva lesz az ajtóm is talán, és együtt megyünk tovább az élet útján. Tökkel ütött vagy, Pistikém, mindig ugyanaz a régi mese. A tököd dugd oda, ahol a nap sem süt soha. A tetvek menjenek le rólad éhen, de piszkos macska okádék. Ha férfi vagy, hát bizonyíts végre, ne csak éjszaka keresd a szerelmét. Mutasd a gyűrűt, aztán gyere vissza, akkor még messzire juthatunk mi ketten. Most megfordulj, meg menj szépen aludni. Jó ét, Pistikém, majd holnap